Ide csinálok egy X-et, Aha. hogy nem mondjuk azt, hogy oda akartam lőni, tudod. Tökéletes. Tudod, mit mondom neked? Felső red dot pötty, Aha. és a középső red dot pötty közé Aha. ezen a távolságon. De amúgy jó, nem? A színben, ez kurva jó. Aha. Milyen messze lehet ez? 10 méter? 11,5.